A hús evés, az halál. A veganizmus, az marha jó. Agymosásokkal indítanak piaci ilyen hullámokat, formája létrehoznak egy többséget, és utána a többség leveri a kisebbségen, hogy elnyomja, hogy ne vetődjön fel kérdés, hogy ha bárki mást gondol, ha bárkinek más információi vannak. És a cél az, hogy mi egy jobb világot úgy építhetünk, hogy a gyermekeinket jobbá neveljük, mint mi magunk voltunk. Van egy jó közmondás, az, hogy a székely embernek kevés esze van, de az mindig nála van. Nagyon sok ember egyáltalán nem gondol a dolgok mögé. Megeszi azt, amit ő kap a médiából. Úgy eszi meg, ahogy van. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, Bedő Imre vagyok, és ez itt a Férfiak Klubja Mentor csatornája. Azoknak, akik az életük vezetését a saját kezükbe akarják venni, férfiként és nőként szeretnének megerősödni és összefogni, életet adni, és ehhez értékrendi és látásmódbeli megerősödésre vágynak. És mi egy olyan közösséget építünk, akik a szellemvilágban, tehát a gondolati síkon elkezdünk összehangolódni, és jobban látunk a pályán, és olyan értékrendi dolgokról beszélünk, ami azért az életvezetésünkhez hozzá fog járulni, és biztosan sikeresebb életünk lesz. És köszönöm nektek a kommenteket, a megosztásokat, és minden olyat, ahol olyan emberekre lelünk, akik hasonlatosak hozzánk, mert ez a közösség jó, ha úgy épül, hogy a hasonlóak építik, és ez egy erős közösség. Akármikor találkozok veletek, minden előadásom után az utcán odajöttök, azt látom, hogy a tetrekész, csillogószemű, bátor emberek és párok, nagyon sokan fogjátok egymás kezét, hihetetlen jó érzés, és azt látom, hogy így szövetségben az élet felé, tehát előre nézve, előre tekintve tudunk lépkedni együtt. A mai téma nem politikai, de mégiscsak a látásmódbéli. Kicsit arról szeretnék beszélni, hogy Európa, és azon belül Magyarországon is milyen fajta közegbe élünk. Tehát maga az a társadalmi közegnek a szellemi képessége és az agymosásnak a működése, és az a rész, hogy miért van az agymosás, hogyan működik az agymosás, és hogyan nem is vesszük észre, hogy agymosodtak vagyunk, mi mennyire vagyunk benne ebbe az agymosásba, és hogy ez milyen hatással van akár a gazdaságra, akár a politikára. Tehát velünk ezt teszik, de egyre rosszabb állapotban vagyunk, és nekik is rossz lesz. Akik teszik velünk, azoknak is rossz lesz, hogyha továbbra is az agymosásra építenek. És nekünk aztán végképp nagyon rossz lesz, mert sokan már fel sem ismerik, és hogy hogyan lehet így élni, és hogy hogyan tudunk ebből kitörni. Erről szól ez az egész. De ehhez először fel kell ismerni. Lehet tévhitben élni egész életünkben. Tehát egész életünkben gondolkozhatunk valamiről, úgy, ahogy minket programoztak, és lehet, hogy ez egyáltalán nem igaz. És most nem egy programozásról beszélek, hanem egy önprogramozásról, mert volt egy nagyon jó barátunk, lehet, hogy ezt már itt-ott elmeséltem, aki 30 éves korában, amikor egy körbe ültünk és beszélgettünk, nevetgettünk, sztorizgattunk, akkor fölkiáltott, és azt mondta, hogy úristen, hát én 30 éves koromban jöttem rá, most ebben a beszélgetésben, hogy a veréb az nem a kicsi galamb. Azért mondom el ezt, mert ez nagyon-nagyon érdekes történet, hogy mi ott megdöbbentünk, hogy merül fel egyáltalán egy ember fejébe, hogy ez a két különböző madár. Abszolút, méretben is, de abszolút, mint madárfajta. És gondoljunk bele, hogy előfordul, mint ezzel az emberrel, hogy valamikor gyerekkorában ő úgy döntött, gondolom én, nem tudja megmondani, hogy mikor, tehát ő úgy nőtt fel, hogy ő tudta, ő biztosan tudta. Nem volt kérdés, hogy a veréb az nem a kicsi galamb. Ez egyértelmű volt neki. És mivel a felnőtt emberek között, akár a nagyobb gyerekek között is ez nem téma, soha nem merül fel témaként. Ezért ő végig abban a hitben élt, 30 éves koráig, és hihetetlen, hogy mondjam, biztos, hogy önmagában is csalódik az ember ilyenkor, amikor rájön arra, hogy mindenki más tudta ezt, csak ő nem. De olyan nagyon magabiztosan tudott ebbe élni, hogy kellett neki egy olyan téma, amikor ez felmerül, és fel tudja ezt ismerni. És ebben az esetben ez nem akkora nagy baj, hogy a veréb az kicsi galamb, az nem nagy hatással van az életünkre, de amiről ma beszélnek, azok sokkal nagyobb hatással vannak az életünkre, és ugyanígy tartanak benne olyan gondolati körökben, ami egyáltalán nem igaz,
nem úgy igaz, nem az egész igaz, és mégis csatába mennek az emberek, egymást mocskolják, és hogy ennek milyen hatása van, még egyszer mondom, például az Európa jelenkori gazdaságára, ami azért érdekes, mert ettől függ a te pénzed, ettől függenek a munkahelyek, ettől függ a jóléted, ettől függ, hogy jövőre jobb lesz-e, vagy később jobb lesz-e, vagy minden lefelé megy, ettől függ a gyerekednek a terve, hogy ő milyen egyetemre menjen, hogy neki milyen élete lesz. Minden itt Európában azért függ attól, hogy Európa hogyan tud előbbre lépni, ez függ attól, hogy az emberek milyen szellemi állapotban vannak egyénenként és közösségként, és ez függ az európai agymosástól. És most menjünk bele ennek a lényegébe. Tehát az európai ilyen nagyon lassan tudnak reagálni az európai döntéshozók gazdaságpolitikai és egyéb dolgokba, és látszik, hogy egyszerűen nem tudnak egyről a kettőre jutni, eldöntenek valamit, aztán nem történik semmi, totojáznak, félnek. Rengeteget gondolkodtam, hogy a sok okból legalább egy nagyon fontos dolgot tudjunk kihámozni. És ezt tudjátok mi? Hogy az európai politikai döntéshozatal arra alapozódik, hogy agymosással meg kell szerezni azt a társadalmi támogatást, ami kell ahhoz, hogy ő eldöntsön valamit. Most elmondok egy konkrét példát. A német társadalmat, direkt beszélek más társadalmakról, csak hogy ne a magunkéról, mert itt van nekünk is bajunk elég, de a német társadalomnak agymosással kellett megszerezni a támogatását ahhoz, hogy bezárják az összes atomerőművet. Ehhez, hogy ők bezárhassák az atomerőművet egyéb üzleti célból, egyéb tervből, vagy ahhoz, hogy ők összeráncsanak egy politikai támogatást emögé, hogy valakik támogassák azt, hogy valakik be akarják zárni az atomerőműveket, ehhez agymosni kellett, hihetetlen pénzzel, propagandával, rengeteg emberrel el kell hitetni, hogy az atomerőmű az a halál. Az majdnem meghalsz, megöli a bolygót, és amikor meg lesz a társadalmi támogatottsága, akkor be is tudják zárni. Ez hosszas, nagyon drága munkával, de hogy milyen állapotban van egy német társadalom, akiről azt gondoljuk, hogy jóval előttünk jár, meg nagyon művelt, meg nagyon civilizált, egyszerűen így tud működni a politika. És ugyanúgy agymossák a társadalmainkat azzal, hogy mondjuk Putyin az a patás ördög. Hogy az orosz energia az szörnyű, aki orosz energiát vesz. Kínával való kereskedés az maga a gyilkos halál. Hogy a CO2 kibocsátás. Most ebben nem akarok belemenni, mert sokszor említem ezt a témát, hogy a globális felmelegedés az van. De a globális felmelegedésnek millió és egy oka van. A CO2 az vagy egy ilyen nagyon pici, vagy még annyi sem. Ebből, tehát nagy valószínűséggel a felmelegedés az megy a millió és egy egyéb okból kifolyólag, de a CO2-re való fókuszálás, ez egy olyan széndioxid, olyan mértékű propagandája van, hogy az embereknek mindenki tudja, hogy az a legfontosabb. A hús evés, az halál, a veganizmus, az marha jó. Agymosásokkal indítanak piaci ilyen hullámokat, és az a probléma, hogyha kiderül, hogy kell az atomenergia, mint most kiderült, hogy egyszerűen nem vagyunk meg nélküle, összeesik a gazdaság, neked nem ha a német gazdaság megáll, a magyar gazdaságot magával viszi, az egész európai gazdaság leáll, a versenyképességet elbukjuk, Ázsia, Amerika, mindenki le fog minket tarolni. Akkor már nem tudsz visszajönni, fönnmaradni sokkal könnyebb, mint visszajönni. És akkor kell egy olcsó energia, de például Németország már nem tud egy gyors döntést hozni, kikapcsoltam, nagyon egy másik órán visszakapcsolja, mert akkor azok az embertömegek, akikkel elhitették, hogy az a halál, azok nem szavaznak rá, mert ők tudják, hogy az atomenergia az a halál. Tehát őket még előre meg kell győzni, vissza kell agymosni ahhoz, hogy elkezdjenek kicsit visszamozdulni abba az irányba, amiből esetleg olcsó energiát, biztonságos és nem is annyira, ugye, tehát nem környezetszennyező energiát tudnak előállítani. Ugyanez, hogy ha Putyin a halál, akkor ha Putyin marad ott, akkor semmilyen együttműködés nem lehet vele csinálni, holott lehet, hogy vannak olyan együttműködések, amik nagyon is szükségesek lennének ahhoz, hogy a versenyképességünk megmaradjon a világ összes többi tagjával, mert mi lehet, hogy őt nagyon utáljuk, és ebben az utálatban öngyilkosok leszünk, de a mi bérünk, a mi piacaink, a mi gyermekünknek a jövője, a mi előremenetelünkkel mi lesz?
Ez fantasztikus dolog, hogy dögöljön meg Putyin. Hát nem hiszem. Mindenhol, máshol a világban pragmatikusan közelítenek a saját anyagi érdekeikhez, az erkölcsi dolgokhoz, és teljesen másfajta módon működnek. A mi társadalmunk van a leginkább beállítva arra, hogy minden olyan üzleti dolog, ami üzletileg szükséges lenne, ahhoz először társadalmi támogatást kell szereznie. Itt ugye úgy működik ez, hogy van egy politikai erő, aki 4 évig, maximum 8 évig van. Nálunk egy kicsit most több, de 4-8 évre vannak ezek beállítva. És hogy folyamatosan benne tudjon lenni, ezért neki a társadalmi támogatással meg kell legyen ahhoz a témákhoz, amit ő fel fog hozni, és a társadalmi támogatást agymosással csinálja meg. De ha túlzott agymosást csinál, mint ami nálunk mindennel így van, akkor nem tud visszalépni, nincs gyors mozgástere, mert akkor visszafele is kell ezt csinálni. De emberek, milyen állapotban van az a társadalom, ahol ez a működési mód, fel kell ébrednünk, hogy velünk, ezek egész Európában ezt csinálják, és hogy amikor nagyon kiállunk bizonyos gondolatok mellett, bizonyos, tudjuk biztosan, hogy ő a patás ördög, tudjuk biztosan, hogy a hús az nagyon-nagyon halálos, és hogy a tehenek azok aztán ultra, nagyon nagy, óriási kárt okoznak a bolygón, akkor tudnunk kell, hogy az nem biztos. A másik probléma, hogy ebben az agymosásban egy külön probléma, hogy végletes. Tehát valóban nincs olyan, hogy hát figyeljetek ide, lehetne jobb is, ez azért egy picit nem olyan jó, hanem a halál. Ez a durva, ennél durvább nincs is, és hogy aki ezt csinálja, az egy felelőtlen, gusztustalan, legutolsó ember. Tehát vagy fekete, színfekete, ez a politikában is abszolút igaz, hogy én hófehér vagyok, másik meg színfekete. Ugye, ami nincs így. Tehát itt pont a videókat készítő kollégáimtól tanultam, az ő családi legendáriumból származik, hogy a mindig minden, soha semmi. Ugye, tehát amikor így kezdődik, hogy mindig mindent így, vagy soha semmit nem, ezek nem igazak. Ez egy hülyeség. Tehát amikor hallod, hogy mindig minden, soha semmi, akkor tudod, hogy ez egy hülyeség. A hófehér és a szénfekete az egy hülyeség. Ezek színek, vannak különbségek, vannak egyezőségek, de az, hogy végletesen valami ellen úgy hergelünk, hogy utána nem tudunk visszatérni, mert tök feketére le van festve, vagy hófehérre van lefestve, aztán csalódás van, az egyszerűen nem jó, mert nem adja meg a lehetőséget a gondolkodásra, arra adja meg a lehetőséget, hogy agymosott emberek zászlók alá beálljanak és hörögjenek konzerv érvek alapján. Konzerv érvek le vannak gyártva, és eszik meg a másikat. De ez a mi művelt, európai, már lassan minden embernek van 2-3 egyeteme, nem mindegyiknek, de felének legalább. A többinek aztán ultraiskolái vannak, meg mindenki mindenféle információhoz, olvasáshoz, nem tudom, utazáshoz hozzáfér. Nagyon oda vagyunk, hogy mi aztán mennyivel civilizáltabbak vagyunk, mint nagyapánkék voltak, és sőt, mennyivel műveltebbek volt, vagy okosabbak, intelligensebbek vagyunk. Ilyenek vagyunk. Full az agymosás, mindenki kőkeményen biztos, hogy a veréb az a kicsi galamb, és csatázik, hogy már pedig a veréb az a kicsi galamb, és nem érdekli őt semmi, mert vannak neki érvei, le vannak neki gyártva, a tudósok is leírták, a nem tudom kik is leírták, és azt aztán nem tágít, azt csókolom. A másik meg abból nem tágít, hogy nem, ez két különböző madár. És külön problémát jelent még emellett az is, hogy a politikai célok általában üzleti célokat takarnak. Tehát általában nemzetközi érdekek jelennek meg zöld ügyben, gyógyszeroltás ügyben, hihetetlen pénzek mozognak. Az egész élelmiszeripari, tehát a hús versus veganizmus ügyben, energia ügyben, kitől vedd az energiát, nemzetközi érdekek jelennek meg, és azt a nemzetközi érdeket a kisebb országoknak muszáj kiszolgálni, mert ha nem csavarnak egyet a fülén, és ahhoz, hogy kiszolgálják, ehhez nekünk agymosásra van szükségük, hogy a társadalmi támogatottságot megszerezzék, és ez ugye arról szól, hogy egyszerűen a csapdában van a politika is, mert muszáj neki társadalmi támogatást szerezni, mert ha nem, akkor elveszíti a következő választást. Utána, ha rosszul programozta az embereit, akkor benne kell tartsa be a rossz programozásban, mert megint meg kell nyerni a választást. Nem vallhatja be, hogy nem. A
jön a másik, akkor az megkérdőjelezi, de az egész bele van szorulva egy ilyen mocsárba, ahelyett, hogy mi élnénk a mi világunkat, a politikusok döntenének, amikor dönteniük kell, utána a választásokon megmérnénk őket, de nem fertőznének minket azzal, hogy minden olyan döntésbe, ami a költségvetésnek a pénzeit illeti, hogy hová menjenek azok, abban mindenkit agymosással kellene belevinni. De ez egy európai, abszolút európai sajátosság. Amerikában sem így működik a dolog. Ázsiában pláne nem így működik a dolog. Tehát mennyire romboló ez, ugye, mert ez arról szól, hogy mindennek meg kell szerezni az 50-60%-os támogatottságot, és akkor lehet megcsinálni. Azelőtt akkor se csinálják meg, hogyha az jó. Tehát lehet, hogy ma el kéne dönteni, hogy milyen energiapolitikát folytassunk, mert minden nap veszteség, de ameddig el nem érjük annak a gondolatnak a 50-60%-os politikai támogatottságát, addig a döntést nem hozzák meg. Ha ez egy év, akkor egy év veszteséggel tudják meghozni ezt a döntést, mert minden embert át kell állítani fejben arra, hogy neki politikai támogatottsága legyen, mert hanem az ellenzék elkezd ellenséggel valami más mondani, és akkor utána téged leszavaznak. Tehát az egész rendszer arra megy ki, hogy ezt végletes ijesztgetéssel fanatizálnak bennünket. Azért, hogy ez az 50-60% támogatottság, ha megvan, akkor ez az 50-60% ember majd elcsendesíti, majd lenyomja a torkán a kisebbségnek. Mindig ez a úgynevezett proletár diktatúra. Létrehoznak egy olyan, csak egy új formája, létrehoznak egy többséget, és utána a többség leveri a kisebbségen, hogy elnyomja, hogy ne vetődjön fel kérdés, hogyha bárki mást gondol, ha bárkinek más információi vannak. Ha egyszer fanatizáltunk egy 55%-os többséget, akkor a másik 45%-ot elkezdi elnyomni le, és itt már nincsen már dolguk, de utána ott is elkezdődik egyfajta feszültségkeltés, tehát ez nem elég, hogy az egyén beleejti abba a csapdába, hogy ő azt hiszi, hogy úgy van, és meg van győződve, és elveszíti az energiáit, és utána, amikor felismeri ezt a problémát, akkor azért el kell, hogy rejtse maga előtt, hogy ő ilyen, hogy mondjam, hülye volt, elnézést a kifejezésért, de társadalmi feszültségeket kelt, családokon belüli feszültséget kelt, egyszerűen nagyon nehéz helyzetbe hoznak egy olyan gyakorlattal, amit talán nem úgy, hogy kitalálta valaki, hanem addig csinálta Európa, még idáig fajult a dolog. De gondoljunk bele, hogy mi vagyunk az egyedül olyan nagy nyugati társadalom a világban, akinek lenne elég esze ahhoz, hogy átgondoljunk dolgokat, hogy megértsünk érveket, és már nem engedik, hogy mi részt vegyünk egy társadalmi diskurzusban, már nem gondolják rólunk azt, hogy mi meg tudunk érteni dolgokat, nem vonnak be igazán ebbe, hanem előre eldöntött dolgok mentén elkezdenek programozni, utána majd visszaprogramozni, és aztán lesz, ami lesz. Most nagyon-nagyon fontos, hogy miért engedte a nyugati társadalom, és itt jön a kiút is, ugye ebből származik, hogy mi ilyenné váljunk, akiket ilyen könnyen lehet programozni. Hogyan épültünk le ennyire, mert azért ez fontos dolog. Először is az önfenntartás és az önellátás, tehát a saját megélhetésünk saját kezünkbe levő felelősségét mi teljesen kiengedtük, ellentétben Amerikával, ahol nincs kiengedve. Tehát ott majdnem minden második ember vállalkozó, kicsibe van, egyedül vállalkozik, 3-an vállalkoznak, 15-en vállalkoznak, és az adózási rendszer, az egész kultúra más. Erről csináltam egy külön videót, hogy mennyire más kultúra van ott a saját megélhetésedet, a saját felelősségedbe, a saját kezedbe helyezik. Nálunk ez nem így van, hanem mindent itt a munkavállalók vannak sokan, a nagy cégeknek és a politikának van kiszolgáltatva mindenki, és várja valakitől a mannát. Egyszerűen azok, akik bennünket, az egyházak, vagy az oktatási rendszer, vagy valaki, akik okos emberek foglalkoznának a tömegekkel, azok elengedték a kezünket ebben az ügyben, és nem tartottak meg bennünket abban a gondolati körben sem, hogy muszáj a saját felelősségi körünket megtartani, mert az ad nekünk erőt, hogy számon kérjünk, hogy erőre menjünk, hogy megtartsuk a józan eszünket, hogy gondolkozzunk, mint ezen a csatornán, hogy miért is történnek dolgok. Tehát ez az egyik ilyen nagyon fontos dolog. Az egészségmegtartásnak is abszolút kiment a kezünkből az összes ilyen eszköze, tehát hogy milyen ételt ígyunk, milyen italt, a mozgás
csak kényszeresen tudjuk magunkra ráerőltetni, hogyha nem akarunk, akkor nem kell mozognunk. És nagyon-nagyon kemény, hogy mindennek ki vagyunk szolgáltatva, a függőségeknek, a technológiáknak, mert nincs olyan vezetésünk, aki sokkal erősebben inspirálna, vagy esetleg ráerőltetne arra, hogy mi újra visszavegyük a saját egészségünk megtartását a saját kezünkbe. Azért beszélek erről, mert ezek voltak, amik miatt olyan helyzetben vagyunk, hogy már gyakorlatilag a saját gondolkodásunk, tehát a gondolkodás sincsen. Annyira nem akarunk már gondolkodni, az mesterséges intelligencia ezt még tovább fogja rombolni, hogy már szintetizálni, már összerakni gondolatokat se kell, mert majd össze fogja ő rakni, de már eleve nagyon sok ember egyáltalán nem gondol a dolgok mögé. Megeszi azt, amit ő kap a médiából. Úgy eszi meg, ahogy van. Tehát nem engedheti meg egy normális ember, ennek a csatornának a követői ilyenek, hogy bármit is szellemi szinten, amit én mondok, azt sem ehetjük meg úgy, ahogy van. Gondoljuk át, vitatkozzunk vele. Ha úgy átmegy a mi szűrőnkön, akkor igen, addig meg nem. Egyszerűen megfosztottak bennünket a gondolkodás és az elemzés, hogy elemezzünk helyzeteket, hogy utána nézzünk dolgoknak. Én készséggel hiszem, hogy ez nagyon nehéz, és hogy ez egy melós dolog, időbe telne, de ez az, ami frissen tartja a szellemet, és ez az, ami miatt, ha frissen tartanánk a szellemet, akkor nem fordulna elő velünk, hogy tényleg minden programot benyelünk, és utána meg összeveszünk a másikkal, hanem lenne egy saját véleményünk a világról. Minden parasztembernek volt az, leültek ketten, hárman, megbeszélték, és volt egy egészséges bizalmatlanság abban, hogy akármit leírnak, az jó, de mi gondoljuk át. Van egy jó közmondás, az, hogy a székely embernek kevés esze van, de az mindig nála van. Na most ugye ez, hogy ilyenekkel legyünk, hogy nem gondoljuk azt, hogy mindenkinél okosabbak vagyunk, de átengedjük a mi szűrőnkön, és a mi összes tapasztalatunk, összes olvasásunk, összes ismerősünk, azon azt mondjuk, hoppá, ez valószínűleg inkább ez lesz. És így volt az, hogy elolvasok a klasszikus irodalmat, és akkor azt mondja, ugye különféle szereplők, hogy nem tudtak írni, olvasni, de a világ dolgairól tudták, hogy jaj, igen, annak ugye az lesz a végeredménye. Tehát mindig is így volt, hogy az oda fog kiukadni. És úgy is lett, mert nincsenek csodák. És megfosztottak minket a céljainktól. Tehát egyszerűen bedaráltak abba, hogy az édes élet a cél, hogy te érezd jól magad, hogy ne legyen neked felelősséged, hogy minden felelősségedet elveszítenéd, és akkor majd már a munkahelyünktől is, gondoljunk bele, hogy a munkahelyeket úgy lebutították, hogy minél könnyebben csereberélhessék benne az embereket. Tehát nagyon-nagyon le van butítva, standardizált munkahelyeket hoznak létre azért, hogy bárkit be lehessen oda tenni, hogy az ő kockázataikat csökkentsék. Csak ennek az a baja, hogy ezt most már lassan egy AI el tudja végezni, annyira le van butítva, hogy azt mondja egy mesterséges intelligenciának, hogy bejön ez a 3-4 dolog, elemezd le, alakítsd át, menjen ott át a másiknak is, és pont utána könnyű lesz bennünket helyettesíteni azért, mert mi elhittük, hogy az édes élet nekünk jár, hogy az édes élet nekünk mostantól nem kell, bele tudtunk ebbe puhulni. Vagy elveszítettük azt, hogy a cél az, hogy mi életet hagyjunk magunk után. És a cél az, hogy mi egy jobb világot úgy építhetünk, hogy a gyermekeinket jobbá neveljük, mint mi magunk voltunk. Hogy a halálunk után egy jobb világ úgy lesz, hogy mi jobb gyereket nevelünk, mint mi voltunk. És hogy ezt meg tudjuk oldani, ahhoz kell nekünk pénz, ahhoz kell nekünk a saját fejlődésünk, ahhoz józannak kell maradni, ahhoz értelmezni kell a világ dolgait, ahhoz előre kell tekinteni, ahhoz előre tekintő döntéseket újra meg kell hozni, azon számon kell kérni a körülményeket, megteremtő politikát, üzleti szférát, tudományos világot számon kell kérjük mi, a mi önálló, szuverén jogunk ezt megtenni, hiszen mi az életet tovább akarjuk adni, és nekünk fontos, hogy az élet milyen körülmények közé kerül be. Ha ez a cél megvan, akkor hihetetlen, ugye milyen fantasztikus sok mindent kezdünk el megcsinálni, de itt Európában mindezt elengedtük, hogy majd a politika megoldja, majd a tudományos világ megoldja, nekünk ez nem dolgunk, majd a multinacionális cégek vezetői megoldják, majd ők megmondják, hogy mit csinálunk. Nekünk az a lényeg, hogy kapjunk pénzt, aztán menjünk el nyaralni, otthon meg nézzünk jó filmeket, és minél édesebb legyen az élet. Még egyszer mondom, nincs ilyen kultúra, sem a kínai, sem az indiai, sem az amerikai kultúra nem ilyen. Ott a jólétben is a saját felelősség megtartása, vannak ott is problémák, de sokkal élesebben tartja az embert.
És még egy utolsó rendszert hadd mondjak, ami miatt ide jutottunk, hogy a hitnek a rendszereit kiirtották a rendszerünkből, tehát a mi kultúránkból. Tehát a hit az azért szükséges, mert az, aki folyamatos akcióban van, aki folyamatosan olyan életet él, hogy újra meg újra előre kell néznie, akinek ki kell tartania, akinek föl kell állnia, aki újra épít mindent, ami lerombolódott valaha. Például akinek családja van, és ebben a hosszú távú, állandóan változó nehézségekkel és könnyebb időszakok változásában kell neki előre menni, annak mindenképpen szüksége lenne egy valami olyan fajta kapaszkodóra, ami nem evilági kapaszkodó. Ha csak önmagadban kapaszkodsz, akkor eljutsz oda, hogy hát elfáradtam. Várok valamit a politikától, a tudományos világtól, az egyháztól, nem tudom kitől. Nem. A hittel levő ember az újra meg újra nekilát, újra meg újra előről kezdi, újra meg újra építeni, újra meg újra fel akar állni, és újra meg újra élesen nézi a világot, újra meg újra számon kér, és újra meg újra szeretné, hogyha egy olyan rend lenne körülötte, amiben jó élni. De ezt elvették ugyanúgy tőlünk, köznevetségtárgyává tették, azt mondták, hogy ez mind a butáknak és a hülyéknek az elve, és akkor enélkül viszont nincs, ami minket nagy energiával ellásson. Energiavesztett, kiszolgáltatott emberek lettünk, akiknek átmossák az agyát arra is, hogy az atomenergia halál, és utána azon gondolkoznak, most hogy tudjuk visszamosni, hogy az atomenergia nem halál. Mert ugye meg kéne szavaztatni velük, mert hanem akkor, ha most hozom vissza az atomenergiát, akkor elvesztem a választást, de igen, és akkor évek telnek el ebben a totojázásban, úgyhogy közben lehet, hogy elbukjuk a versenyt, és lehet, hogy az európai gazdaság, ha még tovább megy lefelé, akkor végén, mert szétesik az egész Európai Unió ebben. Lényegében a társadalomnak a szellemi leépülésében, hogy alkalmazkodni kell egy ilyen hülye rendszerhez, ezt ők sem veszik el, ezt én fejtem meg, most mi együtt fejtjük meg. Azért szerettem volna erről beszélni, hogy talán az ő gondolataikat is megtermékenyítem, mert nagyon sokan néznek engem azok közül, akik itt döntéshozók. Hogy ez mennyire fontos dolog, hogy mi másfajta társadalmat építsünk azoknak az embereknek a társadalmát, akik gondolkodnak, akikre számítani lehet, akik mind hozzáteszik az erejüket ahhoz, hogy mi előre tudjunk menni. Sokkal jobb egy ilyen társadalom, mint egy olyan társadalmat építeni, ahol mindenki egy programozott birka, ha jobbra programozom, jobbra megy, ha balra programozom, balra megy, de általában ő magától nem akar semmit. Egy másik jó példa volt, az egyetemi integrációban voltam benne még diákvezér koromban, hogy egyetemeket össze kellett volna vonni és nagyobb egyetemeket létrehozni, de senki nem nagyon akarta, és akkor mindenféle törvényeket hoztak, meg motivációs rendszereket, és valaki azt mondta, hogy hát ez olyan folyamat, hogy el lehet költöztetni a temetőket is, csak csekély lesz a belső támogatottság. Na most mennyire fontos lenne egy ország előre menetelében, hogy a belső támogatottság nagy legyen? Hogy mindenki akarjon, mindenki hozzátegyen egy téglát ehhez a dologhoz. De ilyenfajta működési módban csak olyan emberek, csak olyan tömegek jönnek ki, akik abban a legjobbak, hogy nagyon kőkeményen hisznek valamiben, amire programozó vannak, és a másikat pocskondiázzák személyesen is, az interneten és a Facebook mindenhol, és ebbe ki is merül az hozzátenni, hát majd megoldják mások. Ebből nem tudunk előre haladni, és azt hiszem, hogy a mi életünkre nézvést az aktivitás, a teremtés, a gyermekeinkért való felelősségvállalás, ez az, ami bearanyozza, mert ennek van gyümölcse, terméke, ez hozza a sikereket, az önbecsülést, az önértékelést, mások tiszteletét. Úgyhogy mi vagyunk azok, akik ezt visszaszerezzük, akik ezt megtartjuk, akik ezt nem engedjük el, akik mögé nézünk a dolgoknak, akik visszaállítjuk a egészségünkért való önrendelkezést, visszaállítjuk ugye az önfenntartás, önellátást, nem tudjuk teljesen, de amit lehet, ugye, tehát hogy saját kezünkbe visszavesszük az életünk felelősségével járó dolgokat, és vissza fogjuk építeni a céljainkat, hogy mi az élet továbbadása, ami mindenen átvisz hosszú nyugdíjas korunk után, életünk utolsó napjáig az életet lehet szolgálni, tiszta szívvel és tiszta erővel, és még a hitnek a rendszerét is visszaállítjuk, mert ez nekünk kell. Mert ez átvisz a falon is, örökké, és tisztán visz át, hogy te jó emberként mész át a falon, nem úgy akárhogy átrobbansz, és ott mindent szétbarmolsz. Tehát ez a csapat vagyunk mi, nagyon remélem, és
Köszönöm, hogy együtt lehettünk. Remélem, hogy nem volt túl hosszú. Tudom, hogy egy kicsit vehemensebb voltam, és gyors is, és vele vagyok pörögve ebbe a dologba, de remélem, hogy erőt adok, mert talán most egy történelmi idő van, amikor ezt fel kell fedeznünk, körül kell néznünk, és tudnunk kell, hogy ki az, aki jó úton jár, és ki az, aki nem. Köszönöm szépen, és hajrá együtt!